ismeretlen szerző a 18. századból, Szent István királyhoz. Két sarkú, felező tizenkettes vers. A hol vagy magyarok tündöklő csillagja, ki voltál valaha országunk istápja. Hol vagy István király, téged magyar kíván, gyászos öltözetben, te előtted sírván. Rólad emlékezvén csordulnak könyvei, búval harmatoznak szomorú mezzei, lankadnak szüntelen vitézlő kezei, nem szűnnek iszonyú sírás túl szemei. Virágos kert vala híres pannónia, mely kertet öntöze híven szűzmária. Kátholika hitnek bő volt szép virágja, B. homályosodott, örvendetes napja. Áh, mely nagy változás, mindenféle vallás, Már megszaporodott sok lelki kárvallás, Mint rózsát a hívség, úgy a pannóniát rontja eretnekség, Fonnyasztja virágát. Kertésze-e kertnek István király vala? termesztője ennek űvéle meghala. Ennek életében élt a Magyarország. Ő halála után lett holt eleven ág. Előtted könyörgünk, bús magyar fiaid, Hozzát folyamodunk árva maradékid. Tekints István király szomorú hazádra, Fordítsd szemeidet régi országodra reménységünk vagyon benned, smáriában, mint magyar hazánknak hív királynéjában. Még éltedben ennek minket ajánlottál, és szent koronával együtt föláldoztál. Te hozzád, Mária, Szent István királyjal, keresztfán érettünk szenvedő fiaddal. Árva Magyarország sírva fohászkodik. Néked, mint anyánknak, imígy panaszkodik.